Nagy tisztelettel köszöntök minden kedves vendéget a mi kiállítás megnyitónkon. Nagyon nagy öröm számomra, hogy itt lehetek. Ennek több oka van, de az egyik legfontosabb oka az a kiállító személye, Török Joli, aki miatt nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy részt vettek ezen az eseményen. De most nagy tisztelettel felkérem Gál Krisztián urat, Pécsvárad város polgármesterét, hogy mondja el ünnepi gondolatait. Köszönöm szépen! Sok szeretettel üdvözlök mindenkit itt a Pécsváradi Vár kiállítótermében, és engedjék meg, hogy köszöntsem a művésznőt, aki elhozta ide nekünk képeit. Kedves Joli, köszönjük, hogy eljött Pécsváradra, és sok szeretettel üdvözöljük itt mi nálunk az 1000 éves várfalak között. Mindig el szoktam mondani, hogy ez a Pécsváradi Vár, ez a magyarországi kultúrának egy igen fontos része, és nem csak a keresztény magyar állam megalapításának egy alapköve volt ez. Szerencsére megmaradt nagyon jó állapotban nagyon sok része, és tudjuk használni ezt ilyen jellegű kiállításokra és ilyen bemutatókra. Ez az idei évben ugyan még csak a második kiállításunk, az előző az kicsit több mint 1 hónapot töltött itt Pécsváradon. Nem csak festmények, képzőművészeti kiállítások is, szobrok is szoktak kiállítva lenni itt a terem középső részén, és mi mindig nagyon örülünk, hogyha művészek ellátogatnak Pécsváradra, elhozzák ide a műveiket. Meg tudjuk mi ezt mutatni nem csak a pécsváradi közönségnek, aki ellátogat ide hozzánk, hanem annak az ide látogató turistának, akinek ez egy plusz élmény, egy plusz szolgáltatás. Nem csak a múzeumot, nem csak a történelmi hagyatékunkat tudja megtekinteni, hanem ilyen kiváló festményeket, sok esetben fényképeket, illetve szobrokat. Úgyhogy mi büszkék vagyunk arra, hogy keresnek minket képzőművészek, olyan fotósok, olyan festők, akik szívesen kiállítják a műveiket itt a Pécsváradi Vár kiállítótermében, és itt az imént körbejárva ezeket a gyönyörű szép képeket úgy gondolom, hogy ez megint csak egy üde színfoltja lesz ez a kiállítása a mi pécsváradi kis közegünknek, illetve a Pécsváradi Várnak, és méltó helye is talán ez a bemutatóterem. Engem egy köszöntőre kértek itt föl a mai napon. Nem szeretnék túl sokat beszélni, de köszöntöm önöket is, kedves nézőket, hogy eljöttek, megnézik ezt a kiállítást, és én nagyon-nagyon bízom abban, hogy az elkövetkező hetekben, amíg ez a kiállítás itt látható lesz, sok turista el fog ide látogatni Pécsről, illetve az ország távolabbi részeiről is, és megnézik ezt a kiállítást. Meg fogunk természetesen mindent tenni annak érdekében, hogy ez kellőképpen promotálva legyen. Nagyon szépen köszönöm, és akkor én átadnám a szót a kiállítás megnyitó úrnak, művész úrnak. Köszönöm. Kedves vendégek! Szilágyi János képzőművész vagyok, a Spiritus képzőművészeti csoport vezetője. Tavaly március 15-én már volt szerencsém itt állni, mert akkor egy másik csoportásunk kiállítását nyitottuk meg. Általában hogy zajlik egy kiállítás megnyitó? Leginkább úgy, hogy a kiállító művész felkér egy művészettörténészt, vagy egy írót, vagy egy híres embert, hogy méltassa, beszéljen a munkáiról. Nekem szerencsém van, egyik sem vagyok, viszont jól ismerem Török Jolit, már több mint 15 éve. Ott voltam az indulásánál, ott voltam minden botlásánál, és minden sikerénél is. Azonnal látszott, hogy nem vasárnapi festő vagy hobbi festő akar lenni. Klasszikus módszert választottunk, stúdiumrajzolás, modell utáni rajzolás, festés, alapos megfigyelés, érzékeny, finom ábrázolás. Gondolatiság, szellemiség, új nézőpontok keresése, szemléletváltása szükséges, vagyis elméleti ismeretek, irodalmi, költészeti megfogalmazás, közelítés a mindenséghez és út a teljesség felé. Joli egy másik iskolában is tanult, és itt is a pontos, érzékeny ábrázolás volt a feladat. Az eredmény itt látható a falakon. Több év anyagából válogattunk téma és kvalitás alapján. Ez a válogatás szembenézés a múlttal, a jelennel és a lehetséges jövővel is. Látható itt grafika, lírai attitűd, tematikus festménysorozat. Ahogyan a képeket nézzük, megfigyelhető, hogy Júlia nehezebb utat választotta.
Erről röviden egy kicsit beszélnék. Manapság annyi képzőművészeti tanulási lehetőség van, hogy csoda. Büszkén hirdetik, hogy nem szükséges rajzkészség, tudás, alapfokú művészeti ismeretek, stb. Oda mehetsz az utcáról fagynyalogatás közben is, és kis idő múlva egy szép képpel mehetsz haza. Többet nem is kéne szólni erről, mert nem érdemlik, csak hát ellepték a teret, a kiállító helyeket, a nyilvánosságot, és időnként neves szakemberek méltatják őket, igazából pedig látványpékség, örök amatőrök. Úgyhogy amikor itt körben nézünk, az tiszta felüdülés. Minden az, ami. Van figuralitás, líra, dráma, abstrakció, rafinált hangulati elemek, fájdalmas és örömteli katarzis. Minden sok időbe telt, sok lemondás, sok küszködés, sok kételj, de csak így érdemes csinálni. Jóli néhány éve tagja a Magyar Alkotóművészek Országos Egyesületének, rendszeresen részt vesz közös tárlatokon, és sok egyéni kiállítást is szervez, rendez. Könyveket illusztrál, neves író költőkönyv borítóján szerepel a munkája. Csak így tovább, a kiállítás bátran és jó szívvel ajánlom, amit most ezennel megnyitok. Sok sikert kívánok! Köszönjük szépen Szilágyi János értő szavait, és hát megszólítatott az alkotó, úgyhogy most egy vers következik, Tomai Attila fogják hallani. Ez a könyv a Fekete Sas kiadónál jelenik meg, és az idei könyvhéten 2 hét múlva lesz kapható, illetőleg akkor lesz a bemutatója. Önök hallanak belőle először, azt hiszem 2 verset. Akkor az első. A borító, ugye Jóli szépséges festménye. Ja, ott van. Ott látható éppen Hajszik István és Becses Nejem, Ibó Natália között. A vers címe Ne félj. Ha néha nap beszűkül az édes ég, és nappal se látod, merre lép az út, ha keseredik szádban az édesség, s érted már ennyi volt, ami neked jut, ha szobád csöndjét, bánatát napra nap magadhoz veszed, mint mások az ostját, s folyatod a véred el, mint a lőtt vad, míg éled soraid talányos sorsát, ha kiürült szívedben szakad az eső, torlaszok gyűlnek, s szűkülnek az érfalak, gondolj arra, maradt még akarat, erő, s hogy belőlük mennyi vers ölel és fakad. Ha nézed kicsi birtokot, cseresznyefát, miről huldogálnak levelek, rajtok, s elkortyolod hideg borot forró teád, tudhatod, hogy csak itt lehettél boldog. S ha végül már alig bírod az emlékek terhét, szádban a keserű nézet, remélj jobb napokat akkor is, nyíló estéket, és szeresd, ki szeret, nézz szemébe, ne félj. Most engedjük, hogy a vers hasson ránk, és ezt segítséget kapunk megint Mírától és Szonyától. Egy újabb darabot fognak nekünk eljátszani, és akkor így összeér meg a különböző művészeti ágak, a festmények körülöttünk, a muzsika, és a versnek az elvégő kapcsolatos sorainkban, a saját ötlet.
Köszönjük szépen a muzsikát, Albert Szonyának és Krajc Vírának, és nagyon köszönjük Kovács Madek Zsuzsannának, hogy elhozta a növendékeit, és én szépen feltösszük. Az nem lehet, hogy csak volt egyszer minden, ami lehetett. Hogy eltűnik a sok ma, a reggelek, és sose ér utol, mire annyira vágytunk, s vártunk, hogy egyszer üres lesz asztalunk, ágyunk, s hideg a lepedő, mint messze fenn a néma levegő, és kihűl a bőr, beroskad az elkopott szív, mi ölelt, szeretett, és annyi végtelent elringatott, s legörbed a száj, mi csak nevetett azon, ami fáj. Mondd inkább, az nem lehet, hogy sötétbe vesznek a reggelek, mert jönnek nappalok, mikor homlokunk a napra felragyog. Megyünk még hallgatni a folyót, miről locsog az éjszakába, nézzük a hullámok őszhaját, ahogy partra futnak a szél szavára. Hisz azért van partunk, hegyünk, völgyünk, hol annyiszor egymáshoz értünk, mert voltak évek, micsoda évek voltak, s esték, mennyi sok esték. Ezért ne mondd, hogy nem lehet, mert minden is lesz, ha eddig nem lett volna, csak menjünk egymásba kapaszkodva. Mondd, hogy ami történt, egy perc volt, várnak még ránk esték, évek, vagy ha csak hetek, olyan hetek, mikor mindent lehet, s mondd a lehetetlent is, hogy helyükre lépnek a hiányzó részletek, s meghallod azt is, ha onnan beszélek majd hozzád, ahonnan már tényleg nem lehet. Köszönjük szépen a verset is, a muzsikát is, nagyon kedves szavakat is, és ezt most mind fogadják be, fogjanak egy pohár bort vagy egy pohár vizet a kezükre, és tessék úgy körbejárni, és olyan szerencsés helyzetben vagyunk, hogy megkérdezhetjük, hogy mit is gondolt az a tóf. Úgyhogy itt van Joli, őt is lehet akar kérdezni. Érezzék jól, hogy járják körbe, és nézzek meg különböző szögben, ennek a teremnek ez a csodája, hogy minden oldalban mást mutat, minden év napszakban is mást mutat, úgyhogy tessék részt.